Asszuántól nem messze egy núbiai faluba igyekszünk. Egy kis csattogóval szeljük a Nílust megint, mert a másik parton van, a nyugati parton, mi pedig a keleti parton kötöttünk ki, és jóval északabbra is. Az út is tartogat érdekességeket. Nemesi sírokat, amiket a sziklába vájtak, botanikus kert, ami egy sziget, különféle növényekkel a világ minden tájáról. Aga Khan mauzóleuma, amihez egy szerelmi történet is tartozik. Egyébként ez eléggé új, 1957-ben épült. A szálloda mellett is elhaladtunk, ami Agatha Christie kedvenc helye volt, mindig itt szállt meg, amikor Egyiptomba jött, és itt is írta a Halál a Níluson című könyvet. Madárlesen is voltunk közben. Egy másik szálloda mellett is elhaladtunk, ami az egész szigetet elfoglalja. Meghallgathattuk a csendet, ami lenne, ha nem csattogna ennyit a hajó. Föl se tudunk rajta menni. Sivatag által eltemetett ház, strand tevékkel, és végül megérkeztünk a núbiai faluba, ahol egy házat látogattunk meg. Szépen díszített ház, krokodilokkal, nem csak a falon, hanem élők is, de csak a legkisebben lehetett fényképezkedni. A núbiaiak egy külön népcsoport, saját nyelvvel, amit nem tanítanak idegeneknek, és csak maguk közt használják. Nincs írásos módja sem. A második világháborúban használtak núbiaiakat a nyelv miatt, hiszen nem érthette más az üzeneteket. Núbiaiak laknak Dél-Egyiptomban és Szudánban is. A hieroglifák szerint régóta a területen élnek, és fáraók is kerültek ki közülük. Núbiai nyelv nincsnek írás, hanem egymással tudnak beszélni. Mi vagyunk, mint arabok, nem tanultunk meg. Nagy tetszés övezte a 80 éves teknőst is, amely komótosan sétált és próbálkozott a lépcsőzéssel. Sikerét némi ennivalóval hálálták meg. Nekon vágja magát szegényke.
Az egyik olyan nap volt ez, amikor hajnali 3-kor kellett felkelnünk. Mint a zombik mentünk reggelizni, pontosabban a reggeli csomagért, aztán gyülekező és indult a busz Abu Simbel felé. Nem kellett hozzá sok idő, hogy elaludjunk újra a 300 kilométeres úton délfelé a szudáni határhoz. Mire felébredtünk másodszor is, a sivatagban voltunk, ahol meg is álltunk egy fényképezéssel egybekötött technikai pihenőre. Azért a sivatag fantasztikus tud lenni. Persze nekünk újdonság, nekik mindennapos. Az út során katonai területek mellett haladtunk el, ahol gabona termesztésével foglalkoznak kísérleti jelleggel a sivatagban. Egyre fontosabb lesz nekik az ilyen alternatív termesztés. Új csatornákat is ásnak az öntözés segítésére. Mintegy 3 órás út után megérkeztünk. Ahol a fehér szikla van, ami egyébként madárülőlektől lett fehér, már a szudáni határ mellett van. Kis tábla jelzi az eredeti helyét a templomoknak. A második szobor megrongálódására több monda létezik. Az egyik szerint valaki el akarta húzni a szobrot, amikor még be volt temetve a nagy része, és akkor tört le. Valószínűbb azonban, hogy az egyik földrengés alkalmával sérült meg. A legrégebbi képeken is már sérült a szobor. A bejáratnál 4 hatalmas, 21 méter magas Ramszesz szobor ül, legfelül pedig 21 pávián őrzi a helyet. A bejárat fölött pedig Amon-Ré szobra áll. Abu Simbelt, nem ez az eredeti neve, az 1800-as évek elején fedezték fel, szinte teljesen a homok alá temetve. Rövidesen ki is ásták, és minden mozdíthatót el is vittek belőle. Amikor a nagy gát épült, ezt az építményt is áthelyezték. 64 méter magasabbra és 180 méterrel nyugatabbra tették. 1036 tömbé vágták fel, és további 1100 tömböt vittek a környezetét szimulálandó. Új helyükön a templomok belseje vasbeton kupolákon függ a stabilitás növelése érdekében. Krisztus előtt 1260 és 1240 között épülhetett, de nem lehet tudni pontosan, csak a belsejében található történetekből következtetnek rá. Ramszesz hadjáratai és a családi történetek és események említéséből. A nagy csarnok díszítései második Ramszesz csatái, valamint Amon számára áldozás és Ré imádása. A kisebb csarnokból több oldalkamra nyílik. Legbelül pedig életnagyságú szobrok ülnek, sorrendben Tá, Amon-Ré, második Ramszesz és Ré Harati. Minden évben kétszer, február 21-én és október 21-én a nap besüt a legbelső szentélybe, és Ptah figuráján kívül a másik 3 megvilágítja. Ptah a holtak birodalmának ura, őt ezért nem. Azt mondták nekünk, hogy az átépítés óta ez a dátum egy teljes nappal késik. A másik templom, amiről kevesebb szó esik általában, a Nofertári templom második Ramszesz kedvenc felesége volt. A bejáratnál álló szobrok közül 4 Ramszeszt, 2 pedig Nefertárit ábrázolja. A szobrok mindegyike egyforma méretű, ez is mutatja Nefertári kitüntetett voltát. Míg a nagy templom második Ramszeszt hivatott egyenrangba helyezni a főistenekkel, addig a kisebbikben Nefertári személyesíti meg Hatort. Ez a templom lényegesen kisebb és egyszerűbb a díszítés is, de azért lenyűgöző ez is.
A templom belsejében egy oszlopon lévő felirat szerint Ramszesz, aki erős a valóságban, Ámon kegyeltje alkotta eme égi lakhelyet szeretett királyi feleségének, Nafertárinak. A látogatás után indultunk vissza a hajóra. Aszván után elindult a hajó visszafelé, és mivel ez egy hosszabb út, ismét csak enni-inni lehetett, így aztán gondoltam, végigjárom a hajót kamerával is. A decken található a medence, napozó és fedett rész bárral, így nem kell lemenni a zárt bárhoz a bejárati szintre. A lépcsőház egy üvegkupolás feljáróval ér véget. Most felülről lefelé haladva járom be az utat. 4 szintes, legalul az étterem, a bejárati szinten a bár, az első és másodikon a kabinok. A lépcsőházban pedig néhány kisbolt kapott helyet. Ezen kívül még van játékszoba csocsóval és biliárddal, és olvasószoba is. Persze az éttermet kifelejtettem a felvételből, na mindegy. Látszik, hogy nem új a hajó, de azért elég jól néz ki még most is. Időnként úgy kellett kikötnünk, hogy 3-4 hajón is át kellett mennünk, és akkor láttunk sokkal modernebbeket is.